Jó reggelt! Hello, sziasztok! Mi a helyzet mindenki? Szia Csícs, szia Gliglóg! Ma folytatni fogjuk a Hogwarts Legacy-t, hiszitek vagy sem. Tudom, nagyon meglepő. Így korán reggel, hogyha nem kriti streamel, akkor mit játszunk. Nem tudom, mi fog ma történni, mert halvány ledunszom sincs. Valószínűleg csökkenteni fogjuk a felfedezések számát, mert be kéne fejezni, mielőtt lelépek a játékot. És halvány ledunszom sincs, hogy mennyire vagyok előre a sztoriban.
Meg valószínűleg lassan csak izélünk. Azért a sidequesteket csak megcsinálom. Jó pár óra még benn lesz. Jaj, mindjárt nyitok telefonról egy csetet. Hogy... ja igen, itt végeztünk múltkor, amikor lementünk a bányába. Hogy megtudjuk, hogy mit akar építeni, és valószínűleg az izéket akarják építeni, a nagy fúrókat, hogy kifúrják a dolgokat. Hell is forever if you like it, Hornet. Jaj, remélem mindenki jól aludt. TX-Mix, visz, hogy hol van Kitty? Kitty dolgozik. És én is szoktam streamelni reggelente, kikérem magamnak. Köszi itt. Akkor menj nézd más. Biztos van valaki, aki lány. Nem sértődök meg. Adtam magamnak egy zacskó gumicukrot most a boltba. Rá lett csapva a fenekemre. Szóval azt fogjuk enni, még közben játszunk. Nem tudok átugrani egy izén kőkerítésen, haló? Hello. If one more person asks me about her... Pardon me, sir. Come to stare at the fool, have you? There's poor Egg Haggerty, robbed by his own sister. She's robbed almost everyone now. So, who's the fool? I'm not sure I know what you're talking about. Then you're the only one who doesn't know about Catherine running off with that thief, Victor Rookwood and his lot. Good riddance, I said. Never thought she'd return to steal from me. Us. But I just know it was her. I want her caught and sent to Azkaban for stealing a prize family heirloom. Sister or no. Kettő pillanat akkor. Hogy állítok egy izét. A cilinderes télapok? Ahem. A cilinderes télaponak elrohant a felesége? Azt hiszem, izelni. Hol van? Nem nyílt meg a fungi. Itt van a fungi. Tessék. A cilinderes télaponnak a felesége összekavart mással. Are you sure Catherine is the culprit? It could be anyone. Thanks to that Rookwood louse, we're inundated with all manner of criminal. I wanted to believe it was any one of them, except Catherine. But she was the only one who knew where the heirloom was hidden, and she knew precisely which homes to rob. Why would Catherine come back to rob the hamlet if she'd already left? Do I look like a criminal to you? How should I know? She always despised this place, resented having to grow up here. Perhaps she did it to spite us. Az a lényeg is, hogy valaki gyilkoláztam. Velem. What exactly Rar. was the Gyere csak family és heirloom that the engem thief nem stole? zavarsz. A necklace belonged to the first of the Haggerty women, hundreds of years old. So much history. She'll likely pawn it. I could keep an eye out for the thief, sir. You? Ugh. Nothing to be done by the likes of us. This is a job for the fine officer Singer, or some such authority. Besides, the thief, my sister, only strikes at night. Coward. Long past your bedtime. What do you have for sale? Megmondták, hogy What can I gyerek help vagyok you XD. with today? Nem azt, hogy semmi ízét. Jót. Még az unicorn is helyett azt eltékelem. Thank you for your patronage. I'll keep an eye on your belongings if I were you. Catherine will steal the eyebrows off your face, she will. I ought to look into this thievery business for Mr. Haggerty once night falls.
Estig kell várni. If hell is forever, then hell must be a lie. Ja, kapok érte egy epirenszet. Hát természetesen, de hogyha véletlenül rajta kapnak azon, hogy lopok, akkor meg kell védenem magamat. Now that it's night, I ought to look into this thievery business for Mr. Haggerty. És hogy? Ja, ott van egy pont, oda kell gondolom menni. A pile of gold. I must be on the right track. It looks as if the thief took more than we could carry. Revelio. Ja, erre megy tovább. Csak elaltatom őket, hogy utána szabadon ereszem őket a vadonban. I must be getting closer. Ups. Nem így akartam, na mindegy. Rossz pelek vannak nálam. I won't rest until you're dead. Au. Rossz gombot nyomtam. Megint valami más céloztam az idén már. Tessék. Oké. Szóval mi lenne, hogyha visszaállítanánk a spelleket arra, amit szoktam használni harchoz? Még valami cserélgető spell lesz majd. Revelio. All is forever if you like it or not. Most például tolvajaktól lopunk, tehát az nem lopás. Could it be a Merlin trial? Nincs hozzá nyersanyagom, szóval. Revelio. Azzuk csak a farmra mennek. Embereket fogok üzelni. Jó kis power, nem? Mi volt ez a hang amúgy? Vajka, köszi szépen a followot! Üdvözöllek a csapatnál! Üdvözöllek a tövisek között? Azt hiszem azt beszéltük meg a srácokkal, hogy ez lesz a név. Revelio. Erre ment lefelé, nem? Nem. Mi van itt lefelé? Ahol meg akarom nézni. This looks intriguing. Loot. Megint ilyen hullámzó padló. Leviosa. Hell is forever if you like it or not. Leviosa. Ja, valószínűleg itt fel tudok mászni. Hopp. Á! Gyilkos lenni és gyilkolás? De... El tudom érni, hogy csak egy gyilkos legyen utána a világon. Szóval... Annyira nem gonosz dolog. Én csak egy fejvadász vagyok. Egy 17 éves fejvadász.
Még egy Merlin trial. Emberünk az izé, Jancsi és Juliskát játszott. Annyi pénzt itt eldobott, vissza kell találni valahogyan a boltba. Nem. Arra megy tovább, majd felfelé a pénz. De ezeket megölöm, hát... Gonosz emberek. Who's there? I know I heard something that time. Haha! Let's go! Revelio. If hell is forever, then must be a lie. Van fenn valami? Nem látok semmit. Hol van? Akkor megyünk tovább a pénz útján. Mennyi pénz van itt? A niffler. It wasn't Catherine Haggerty after all. Jaj, az kis állat volt, aki ellopott mindent. Nem kell félned, kis haver. Gyere ide, kis barátom. I have the niffler. Now to look for the Haggerty family heirloom. That must be the Haggerty family heirloom. Revelio. Egy kis üzé. Lehet, hogy 100%-os gyilkos lesz, viszont csak egy darab lesz belőle. Hogyha egy darab gyilkos van, akkor az sokkal könnyebb üzelni. Hordában tartanom, mint hogyha több izé. Lehet, hogy nincsen kisebbik rossz, de azt a rosszat választottam, ami az embereknek jobb. This place has seen better days. Mysterious and a bit unsettling. What to do? I have some good news, Mr. Haggerty. I unmasked your thief. Nothing to unmask, was there? We all know that the thief was my sister, Catherine. Actually, sir, the thief was a niffler. What? You know, small, furry, pilfering. I followed it to its lair. Catelyn was the only one who knew how to get into our homes, where to find our treasures. But, I suppose, mangy little blighter. Well, if you found the niffler's lair, as you say, you must have found my heirloom. As a matter of fact, I did. Thank you. You don't know how much this means to me. Catherine's a disappointment for certain, but I never wanted to believe she was behind this. Now, thanks to you, I won't Amúgy have is be to. vagyok golyózva, szóval. What a strange world we live in. Suppose Abban they nem vagyok can't send a normális. niffler to Azkaban. At least I got my heirloom back. Akarja küldeni a... az izet. Facsosőrű emlőst az Azkabanba. Szegény. Van még valahol questünk, ami... Ó, itt van még 2.
Na. Te mit Be akarsz? strong, Alexandra. Is everything all Bizonyos right? a If the csirke. Hamlet sent you here to talk to me about... I know what I have to do. It's not every day a girl has to put down her own troll. I should be allowed to work up to it. What do you mean, your own troll? I thought that's why you were here. I'm sorry. I suppose if you spend enough time with trolls, you forget your manners. I'm Alexandra. I didn't mean to be short with you. With Ranrock's lot seemingly everywhere, I thought the hamlet could use a bit more security. But my plan has gone awry. I apologized when he almost trampled half the hamlet yesterday. He just needs more time. But everyone wants him gone. They think it's mad, my training a troll. Impossible even. It Bátor certainly vagy, takes hogy a lot of megpróbálod, courage hogy to megpróbáld try. trédelni, I'll give you that. kiképezni egy Thank troll you. csak azért, hogy Thank you for megvédje a saying falut. that. I wish others felt the same. But I suppose I understand why everyone's been so concerned. What made me think I could train him? I should have learned from Barnabas the Barmy. But he's my troll and my problem. I'll be honest. I'm afraid I won't be able to take care of him. He's stronger than any troll I've ever encountered. I wish I knew someone else who could do it. What Yeah, exactly használja a were trollt. you training the troll to do? I was hoping to train him to serve as protection for us. Frankly, I struggled to teach him even a word or two. Ja, azt mondtál, Couldn't amit give him én, even hogy a védem. semblance of self-control. Most még egy olyan embert keresek, Who's ízek. Barnabas the Barmy? Surely you've seen the tapestry of him at Hogwarts. It hangs in the 7th floor corridor. He allegedly tried to train trolls for the ballet. You can imagine how that turned out. Egy bárra próbált izelni. I'm Trollokat not thrilled képezni at the Barnabas the prospect, Barney. but I'll consider it. Oh És no, el I tudjuk didn't mean to képzelni, hogy hogyan suggest that tört ki. you should do it. In fact, you should avoid the area just southwest of here. At least until I work up the courage to do what needs to be done. Azt mondta, hogy ne menjünk a Southwestre, szóval menjünk Southwestre. A troll on the loose near a hamlet. What? Could be devastating. I take it you're Alexandra's friend? Most őt... Most melyik volt a... ez? Au! Nem, egy pillanatra nem figyeltem. Isten, majdnem megsütötte. Hogyan meg lehet nem megölni ezt a tüzét? Diszpatchelni kell a trollt, akkor csak addig kell ütni, ameddig nem hallgat rám. Au! Az jó! Dojo közepén elkapott a trollakra. Egy troll lent a pincében, egy troll!
Elkaptam az izé. Megvédte a fa. Hoppá, belegoltam egy pillanatra. Á, rossz gomb! Gyerünk, troll lennék, én dobnék egy kavicsot. Nem azt mondtam, hogy charge, azt mondtam, hogy dobj egy kavicsot. You stupido! Véletlenül megnyomtam a Windows gombot. Na gyerünk, dob megint izét. Azt hiszem megtaláltam a sweet spotot, ahol izé. Milyen messze kell lenni egy trolltól, hogy folyamatok a dobálja. Na gyerünk, dobjál megint. Na gyerünk, dobjál megint. Jó. Még veled, Mr. Troll. Nem úgy volt, hogy csak meg kell izélni. Hogyan tudtuk volna megvédeni a trollt? De jó. Rossz döntés egy tárházas ügyivel. I am so sorry. Meg kellett ölnöm a trollodat. It's done, Alexandra. I took care of him. My troll? What? Oh, I don't know what to say. Thank you. Nem I meg wish akartad things could have turned védeni! out differently for him. There wasn't much you could have done. He was beyond training. Tried to kill me the entire time. Goodness. I'm glad you're all right. You're very brave. People in the hamlet had already crafted a moniker for whoever eventually defeated I mean, that troll. It was troll something or Nem is other. láttam, hogy habzik a szájam. Slayer? Slayer? Yes, that was it. I suppose it's your title now. Mi lenne, hogyha I ne? had some time on my own. Igazából But megöltem truly, egy trollt. thank you for what you did. The Troll Slayer has a nice ring to it. Amikor ezzel trollgyilkos vagyok. Meg segítünk annak a csávónak is. Aki lehet, hogy csaj. I know. Hello, might you have time to help with an urgent delivery? You sound as if you could use some help. How fortunate you. to see you. The, what was it? Troll, Slayer, or Vanquisher? Whisperer? No matter. You clearly know how to get things done. Eddie Thistlewood's the name. Listen, a friend of mine in Feldcroft needs help fighting Rangrock's loyalists. I sent 2 crates of Chinese chomping cabbages to help, but they've gone missing. És azt akarod, hogy találjam meg, vagy azt, hogy menjek harcolni? Good idea. Those cabbages are nothing to be trifled with.
My thoughts precisely. You see, I know plants, and I believe the goblins will be so irritated by the onslaught of ferocious vegetation, they'll simply leave Feldcroft alone. I wonder if you might track the 2 crates down and deliver their contents to my friend Bernard Indiai. I simply can't leave my Az shop at indiai. present. Why would the goblins Azt target akarja a csávó, Feldcroft? hogy My friend találjuk meg Bernard a says they've been szállítmányát, és seen vigye in el a the area for a harapdáló while. He seems to saláttákat a think they're haverjának, looking for something. az But indiai lately, nőnek, they've aki become lehet a more csávó. aggressive. Could you not grow or buy more Chinese trumping cabbages? I suppose I could, but that would take time. Time we do not have, what with Ranrock's thugs posing new threats every day. Besides, it's the principle of the matter. I grew those cabbages, and they are extraordinary. Valószínűleg csak ugyanolyan átlag kevicsek. idea Azt mondja, where hogy I might ő find the növelte a crates? kevicseket, Yes, from és what nem I fog hear, újat one was növelni, mert hogy spotted túl south of hosszú idő, de The other, so I hear, is south of amúgy is Brockborough, near the river. kiemelkedőek azok a salátták, amiket ő növelt. Very well, sir. I shall keep an eye out for 2 crates of Chinese trumping cabbages. Oh, thank you. I shall let Bernard know he might be receiving those cabbages after all. He might be. Talán megkapja a salátáját. Mit What do you tetszett? have for sale? Remélem, hogy a sárga növényt adsz el, mert azt I'm kínál. convinced that Feldcroft will be much safer with Chinese chomping cabbages defending them. Mennyire haszontalan vagy! Sounds like Feldcroft's in trouble. Perhaps I should try to help. I'll be able to put that to good use. Akkor már itt vagyunk, akkor eladjuk azokat a dolgokat, amik nem kellenek. Jó, ez egy jobb sám, mint az enyém. Ez milyen, ezt is eladjuk. Király, hogyha már nem adtál el olyan Thank you. I növényt, hope amit to see akarok. you again soon. Szóval erre vannak a kabizsók. Revelio. Mit tudom én. Ó, nézd már, egy lakat! Alohomora. Nyitni kék. Halló, jöttem kölcsönvenni dolgokat. És egy üveg. Revelio. Mi egy adag üzenet? Titkos üzenet. Száll a szélben. Hozzád is elér. Még az éjjel. Most megáll az ész. Hogy száll a képzelet. Megtalállak téged. Hú! Enchanted Scarecrow. A madár ijesztő, ami megvan enchantolva. Szerinted kicsi van rajta? Törhetetlenség. Revelio. Ó, egy új pálca vég. Hogy néz ki? Ahogy ez annyira nem rossz. Ez fordított színezése van? Fordított színezése van. De talán kék alja jobban néz. Mondjuk nem, mert ennek ilyen... Ja, ugyanaz a formája, akkor nem szóltam. Még mindig a nyerő az ez a lila. Vagy ez a kék. Ez kettő ez nagyon tetszik, meg ez a zizése rossz. Ez a színes. Nem néz ki olyan jól. Ez sem néz ki olyan jól. Ez amúgy annyira nem rossz. Így még jobb. Ez csak fekete egy kis aranybevonattal. Ez jól néz ki. Ez is jól néz ki. Ezzel a kékkel sem néz ki rosszul. Ahogy nézem, mindegyikből legalább két fajta. Hello! Most menjünk egy kicsit ezzel az egyszínűvel. TikTokos üzenet? TikTokos üzenet? Száll a szélben. Te fidedre is elér még az éjjel. Most megáll az ész, úgy száll a képzelet.
Letáncollak téged. What? Additional content. Most milyen napszemüveg ez? Megtaláltunk 105 vagy mennyi location-t az izéből. A 150-ből. 104-et. Ami meglepően jó. A kabásokat össze kell majd szedni. Megöltem annyit, hogy kapjak egy maszkot. Let's go. Meg pókból is megöltem annyit, hogy kapjak extra damage-et a pókok. Tudom, most ezért itt megint világítani fog, igen, mert szereztem egy maszkot is, meg szereztem egy izét is. Elnézést. Jaj, Istenem. Nem azt mondom, hogy kiszakadt a tüdőm a helyéről, de kiszakadt a tüdőm a helyéről. Csak azért sétálunk, hogy a környéken felfedezzünk. Ó, például azt a csillagvizsgálót, amit meg tudunk csinálni annélkül, hogy kéne valamit bármi más csinálnunk. Csak meg kell vernünk előtte egy farkast. Így. Hogy utána használjuk a csillagvizsgálót. Should prove useful once the sun's down. Ja, várjál, le kéne menni a napnak. Here's one of those tables Professor Shah mentioned. De konkrétan leültél több órára mellette. Mi az, hogy... hogy mi... Wow, ez itt volt egész végig. Ja, így kell. Most miért nem akar? Na végre. Egy holló! Ez a megvan még egy. Környéken van még valami? Mert nem kéne szedni! Ezt mondjuk meg össze kéne szedni, hogy legyen egy extra slot nyízénk. Emlékeztek, amikor az stream elején azt mondtam, hogy nem kéne belebágolni a padlóba? Azt se kéne, az tény. Kellene felej? Nem, azok vagytok. Hadd kapjunk már el egyet. Elkaptam egy cicát. Jön volt már? Nem. Elkapok még egyet, hogy ketten legyenek. Let's go. Még egy macska elkapva. Nézi. Jó, persze, hogy a pókháló felé kell menni. Nem. Ennek kéne a pókháló felé menni. Persze, hogy óriás pók van itt. Beakadtam a pókhálóba.
Oké, meghaltak a pókok is. Not my fault you're a deadly great spider. Van valami loot? Persze, hogy itt van valami. Az mi? Ott benn van valami cumó. Gondolom oda kéne bevenni most. Feltételezem nem lesz olyan könnyű, mint hogy felmászok itt és bemegyek az abba. Persze. Miért lenne olyan könnyű, hogy felmászok és bemegyek a... Ez mi? Glad I was never locked up here. Húzni se tudom? Akkor mit kell vele csinálni? Ott a víz. Azt a tartod már meg. Mivel tudok itt interaktálni? Vagy ez majd később lesz fontos? Gondolom itt tudom csak úgy meglőni az izéket, nem? Hát, hogy ez később lesz majd fontos. Valami random story elem. Szia macskák! Ja, még aktív. Benn van valahogyan az épületben. Én nem tudom, hogy leszek benne az épületben, de... Mindjárt kitaláljuk. Tudom, ennek az ajtónak is futhatok neki. Ja. Hogyan tudok ide? Ott kell bemenni, szinte fix. Csak hogyan tudok erre felmenni akkor? Nem mondta, hogy csak egy dobozra kellett volna felmászni. Ha. That wasn't too hard. Let's go. Jaj, köszönöm, kell megint. Revelio. Ennyi? Nézd ki, ennyi? A fokoktól meg összeszedjük az eretutat. Really? Ilyen hosszú utat kell megtenni. Lusta vagyok? Persze lusta vagyok. Oda megyünk és onnantól megyünk át. Ó, mi a Baldur's Gate ezek? Szia, mi a? Akkor már megnézzük a boltot, he? Adsz el nekem sárga virágot, rózsaszín izékkel. Nice to see you Szívesen. Likewise. What can I help you with today? Van pénzed? What do you have to Pénzed sell? van, izét. Sárga növény kell. Adj el sárga növény. Nem adott el sárga növény. A fine choice. Exactly what I would have Két chosen. healing potion is megveszek. Thank Okay, you for sure. stopping in. I appreciate it. Annyira nem. Revelio. Benézzünk házakba? Nem kéne, mert menni kéne tovább. Csak valahogyan mindig disztraktálva vagyok. That crate of Chinese chomping cabbages is somewhere in this camp. You want to talk brave? You weren't there when I outran that. It seemed Az jó, be vagyok akadva az izébe. running home. Szóval gondoljuk újra az egészet. Revelio.
best part of extorting someone is when I get to cast cruciatus on them. Is that you, Roland? What the f... What was that? Mi? Nem látok semmit. Rally behind strength and you can't... What? That warrants a look. A Pali túlélt egy izét. Megtermesztést. Thought you could hide from me, did ya? Confringo! Áó. Akkor... Meg lesz a villámcsapva. Mondjuk örülnénk neki, hogy hőzek. Ha! Olyat én is tudok majd? Easy. Végig ez volt a tervem. Nem volt halálfélelmem meg ilyenek. That's one crate in hand. I only need one more. Ez mi? Ja, ezt gondolom az időhöz van. With entertaining fire. Ta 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 ta. Oh, Aloha Mora. gyere, légy szabad. Csak vicces velem, hogy I'm only elrepül. trying to help. Igen, csak segíteni próbálok, és biztosan nem rabszolgának állítani, meg ilyenek. Hova repülsz? Hogy ide a többiek közé. Miért kell ezt nehézzé tenni? No need to be difficult. I mean you no harm. Gyere ide, te rózsaszín madár! Lezárom az izébe. Nem viccelt velem, ugye? Megnyomtam a főbetűt. Nem azt akarom elkapni, a másikat! Meg már így is elkezdtem elkapni. Hagyjuk a madarakat, megyünk tovább! Hol kell menni legközelebb? Hol kell menni? Másik oldalára a világnak? Nem, ott a main quest van. Hol kell menni? Nincsen be... de... Kihagytam volna valamit, vagy? Egy Sebastiannal kell találkozni. Ott a domb túl, vagy a hegy túloldalára kell menni. Valahol. Ó, itt van. Csak bak voltam. Na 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 na. With entertaining fire! Már voltunk? Hát, hogy nálam már... Enjoy suffering, do you? Nem, még nálam nem. Hello? Hello, Mr. Ndai. Eddie Thistlewood sent me. Yes, he told me to expect you. Do you have the Chinese chomping cabbages? Nem, vásárolni akarok! Mi? Megvan? I have them right here. Oh,
It doesn't appear that you do. How unfortunate. I do think Eddie's idea has merit. I'm not sure how many more attacks Feldcroft can survive. Új, már idehozom! Vásárolni What akarok. do you have for sale? What are we in the market for today? Semmi. Semmit nincsen. Have I mentioned you're welcome to... Anytime. Szóval mindjárt jövök. Revelio. Először is ellopjuk ettől a töktől a... Mi van? Jézus mutogat nekem. Revelio. You can see why Feldcroft need. Ranrock's loyalists are hiding out near Feldcroft. They must have the other crate of Chinese chomping cabbages. Revelio. Mennyire sokan vannak? What does that tell us? Egy? Halló? Hello? Ezzel meg vagyunk? Ez az a növény, amit én keresek? Lehet, hogy ez a sárga izé. Sárga levélke. See myself doing this sort of thing forever though. Fancy I'll have my own operation worked out one day. People working for me. Ott volt egy nyuszi. Ebbe lenne akkor a That's Gabi all csak. of the crates of Chinese chomping Wow. cabbages. I'd better go and see Mr. Thistlewood's friend in Feldcroft. Tök, hogy előbb találkoztam a boltossal, akinek minden kell a harabdálót, mint hogy... What does that tell us? Easy. Geblinek. Nagyon lusta vagyok körbe menni. Hello there. Do you have a special delivery from my dear friend Egyszer már Eddie? Hello beszélgettünk. again, Mr. Ndai. Glad to see you back. Do you have the chomping cabbages? Alapból volt nálam. Kettő pillanatos itt vagyok, srácok. I have them right here. Marvelous. This will go a long way towards protecting the hamlet from Ranrock's loyalists. The same foul curs who, I'm willing to guess, intercepted them in the first place, along with Rookwood's lot. Feldcroft owes a debt of gratitude to you and Eddie. Thank you for your help. What do you have for sale? At last, some reinforcements.
Hopefully this is enough to thwart the goblins. Na, visszatértem közben. Ha minden igaz, ezzel megvan az összes quest, ami... kell. Szóval mehetnék Sebastianhoz. Ó, nem, itt van még egy quest, akkor oda megyünk. Na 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 na. Let's go. Egy új bár. Ha 6-ot összeszedek, akkor lenne még egy bárom. Annyira műzget. Megnézzük, mert múltkor ennél a palinál volt olyan növény, ami kell nekem. Lehet, hogy tudnám magamnak See if növekedni. there's something you need. Aha. Thank you for your patronage. Megveszek az üzét is, megveszik a potion-t is. That's been a pleasure. Hova kell mennem? Oda. Revelio. Ezek közül el tudnék kapni egyet. Aha. Szóval el tudnék I'm kapni only egyet. trying to help. Csak tudnék, mert elfutottak. És elrepültek ráadásul. Hát jó. Egy még itt van. Esélyem sincsen. És lusta vagyok kitalálni, hogy hogyan kéne ezt megcsinálni. Ja, hogy el kell kapni egy férfi ilyen lovat. Oh. Hoppá. Hogyan kéne elkapni? Léci, léci! Ne! Do cooperate, won't you? Closer. A rossz gomb. Persze, hogy elfutott. Revelio. Le tudnám fogni őket? Nem hiszem, mi? De gonosz lenne. Mondom, csak úgy megetetni meg, nem tudom őket. Mi van itt? Jó, pilcek. Lóról tudok varázsolni esetleg? Ez. Time for a jaunt, I'd say. Nem. Nopa.
Léci, ne! Oh, closer. Hoppá. Visszajött? Ja nem ez. Hogy ez? Hogyan kell elkapni egy ilyen lovad? Closer. Ja, ide felrak a láthatatlanságot. Így. Persze! Wait, won't you? Te béka. Rekeke. Na. Meg lesz, Léci! Oh! Pont, hogy fiú volt. Everything's Ó, alright. igen. Ó, hova kell menni vásárolni? Ide be esetleg? Ja, ide kell menni. Tü. We're entertaining fire. Hello. You're back. Nice to see you again. What are we looking for today? Megveszek az összes sepredet. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Köszi, cső. Thanks for stopping by. Hope to see you again. Na. Bonjour. Let's look at what we have, shall we? Now I can conjure a breeding pen in the room. Best get back to Deke with the Thestrals. Let me know if there's anything else I can do to help. Mehetünk Ogiba és Dekehez. Miért nem beszélsz? Ja, mert nekem kell beszélnem össze. I've rescued the Thestrals and bought the spellcraft for the pen. Excellent. Now, to breed your Thestrals, simply release them into the same vivarium in which you conjure the pen. Then use the pen to start the process. Come and see Deke when you're finished. I shall. I wonder where I should conjure their pen.
Most még egy harmadik fal is nyílt. Hogyha azt mondja Dick, hogy szerintem oda a Swampba kéne menni. I guess you have the place. Deke never grows tired of the room's surprises. We now have the perfect place for those thestrals. Please let Deke know once you've bred them. Kérlek szólj, hogyha kenyerezted őket. Szóval... Először is át kéne menni a másikhoz és visszahozni a tesztrollemet. Hello? És ezt magamhoz venni. Settle yourself. I mean you no harm. Gyere velem! Na szóval, először is nekem kell most egy olyan spell, hogy... Conjure spell. És egy breeding pen. Itt lerakjuk ide. Mindennek a közepére. Majd hozzá kell adni a 2 izét. Így. És utána csináltatni kell velük egy izét. És fél óra múlva lesz egy kit. Revelio. Összegyűjtünk itt a környéken mindent. A swampból. Revelio. Menjünk el először erre. Itt van valami világítás. Revelio. Majd látom, felvisz a hegyekbe. Itt végén majd felmegyünk a hegyekbe. Utána pedig be a barlangba. Confringo. Revelio. Ez különböző. Van egy láda. Revelio. Jó van. Király. Király, király. Még egy hely van. Oké, ide felmenni. Itt kell felmászni, csak elsétáltam mellette. Valószínűleg. Ja. Revelio. Oda van egy láda. Itt még nincsen fent semmi. Elrontottam az ugrást. Ups. Pi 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 pi. Na. Megvan az utolsó láda is innen. És akkor most questek.
beszélgetni kell egy csomó dologgal. Poppyval kell beszélni. Meg utána meg két másik dologgal. Hol van Poppy? Hol kell vele beszélni? Itt van. Kerestem a quest jelzést, de nem quest jelzés kell. Breaking into Alfred Lawley's home wasn't the brightest idea. Folks still talk about you taking down that troll in the village circle. You certainly made an impression. Kicsit, mint a bugos lett volna egy pillanatra a hely, nem? Over here. This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Volt erről szó I már! don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. That's a good idea. We need to see this through. I'll start looking into it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after you? Ja, If igazán. it's all right with you, I'd rather not say. Nem mondjuk At el. least not at the moment. Understood. We all have our secrets. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. I'll let you know when I have news of her location. Király. Ezért a beszélgetésre idejöttünk. Beszéljünk a gyerekkel, mert... Ó, itt van egy quest. What will I do without her? Köszi? És akkor beszéljünk vele. Hello, is something the matter? Most decidedly, yes. My precious mooncalf biscuit was abducted by poachers up north. Oh, the vicious brutes. I tried to fight back, but I was no match for them. I'm sorry about your mooncalf, Mr. Garnuff. Just Garnuff. I'm only one goblin. Not a particularly brave one at that. I have no chance against a pack of bloodthirsty poachers. Oh, my poor biscuit. I can only hope she's able to escape. Ellopták sütit. Why do you suppose the poachers took Biscuit? I have no idea. Mooncalf dung's highly valuable for fertilizing magical plants. But I cannot imagine poachers care much about gardening. Who knows what they'll do to her? She could be flogged, skinned, gutted and stuffed. I assume. Oh, Biscuit. Szegény süti. Ellopták A valószínűleg mooncalf valami is an állatról van unusual szó. pet. Why did you choose Biscuit? She followed me one evening, wouldn't leave my side. Never thought I was one for a pet of any kind. Now I can't imagine life without her. Mooncalves are often thought of as silly, simple-minded creatures. But I've seen great depth of character in Biscuit. I wouldn't trade her for a hippogriff or a hippopotamus, or even a goose that lays golden eggs. Oh. Nem I'll keep cserélni an el eye egy out for your hippopotamusra. mooncalf, A How vízilóra. kind. If only all of Wizardkind was as gracious to goblins. If you do see her and can bring her safely home to me, I promise to reward you for your efforts. Mondjuk Do megmentünk keep egy an eye izét. out for her,
And be careful out there. Poachers are an unscrupulous lot. Take the biscuit. I should try and rescue Garnoff's moon calf. Sounds as if I'd need to head north to find those poachers. Nem tudok repülni. Ja, mert még gondolom, hogy vagyok fogunk, de... Ide, hogyha már itt vagyunk. De ki vagy is? Hello? Hello, is there something I can help you with? How do you do? I'm Satirissa Tugwood, and I have an exciting business proposition for you. Now, it may surprise you to learn that someone of my obvious esteemed lineage would be in business. But I only want to help the less fortunate. That's incredibly nice Persze. of you. De there's pont more. úgy hangzik. You see, I've been experimenting with a new beauty cream. A cream that will rid our glorious school of the hideous, greasy pustules plaguing our poor pubescent classmates. What? But I've Pattanások run out of the ellen akar key krémet csinálni egy ingredient, saját Booba pus. Booba tubers do grow in the Forbidden Forest, however. If only I could pay someone to collect a few for me. I got you. I can try and find some for you if I have the time. Marvellous. I'd go myself, but I don't want to. I only need a few Booba tubers, but they grow wild, so you'll have to look around. Buba tubák Our kellenek. spotty classmates are counting on you, so you mustn't tarry. Into the Forbidden Forest for booba tubers. I hope it's worth the risk. Ah. Világ térkép. Aztán elmegyünk oda. I should investigate. Mi? Milyen sok fa van itt? This is where Sakurissa said to go. Now, where are those booba tubers? Revelio. A bubli-tublik. Itt biztosan nem fogunk semmi ellen harcolni. Whatever. Az baj! Miért vagyok lekukolva? Ja, oké. Az utánam teleportált!
Only 4 more, thank goodness. Remélem, hogy még egy trollal meg kell küzdeni ezért a bubatubáért. Revelio. És egy gyenge kesztyűt kaptam érte, de jó. Hát úgy gondolta a játék, hogy nem akart megkönni. Nem akarom tudni, hogy ott mi történik. Ők eljátszanak, én pedig elgyűjtögetem addig itt a bubatubákat. A hubabubákat. Egy hubabuba és we are good to go. Oh, Istenem. That should do it. I'd better get back to Sakurasa now. Szóval. Vissza kell menni a Chelsea-hoz. Oda fentre. Na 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 na. Nem tudom, annak a zinvító pisnek miért volt izéje világpusztító hangja. I have some promising news about the location of our Hebridean dragon friend and where to return her you-know-what. Meet me in the town circle in Hogwarts. Revelio. Most nincs eldugva a szeggetlenül. Szomorú. De ő megtalálta a sárkányt. Hello. Sakurasa, I found the booba tubers you needed. Splendid. I hope it wasn't too much trouble. May I have them? No. Of course. Happy to have found them for you. Thank you. And your payment, of course. Now I can begin perfecting my potion to save our poor pimply peers. Don't know who should be more grateful, I or our unsightly spotty classmates. One day the wizarding world will know my name, and you will have been a small part of it. Kaptam egy nagyon csúnya armort. Király. Mindjárt a 29 szinten leszek. Jaj. Ó, várj, ez egy plant shop, akkor viszont visszatérünk egy pillanatra. Bonjour, I'm here to buy. Come on inside. Watch yourself though. Hello. Oh, hello. Whew. Sorry I'm in a bit of a tizzy. I was just scolding some of the plants for spitting and nipping. I suppose it's my own fault for putting more than 4 to a tray. By the way, Beatrice Green is the name, but you may address me as Madam Green. Welcome to Dogweed and Deathcap. Oh, mind you don't knock the mandrakes. Oh, if there wasn't the constant demand for antidotes, I wouldn't need to stock so many of the little dears. Except, of course, for curses. And, well, if you've been petrified, then obviously you've come to the right place. Mind you don't knock the mandrakes. Oh, if there's an uprooting, you'll be the next one to drop dead, and I'm in no mood for a clear-up. Sokat beszél. Mit adsz What do el? you have for sale? Well, what say we show you some of what's available? Sure, Oh, megveszük az I'm always thrilled when a young one makes a wise purchase. I can tell you'll go far. Ja. Egészen a vizédig. Köszi? Getting all those foul goblins a hiding.
Ez? Lumos. Hol van? Ennek a háznak a kéménye? Ja, valószínűleg az a kémény lesz ott, amit a füstöt látszik. Ugorjál már föl! Ugorjál föl! Hú, come on! Jaj. Halló? Ó, ez egy láda. Nem lehet itt repülni. Itt lehet felmenni? Persze, hogy itt. Miért ne lehetne itt felmenni? Itt lesz a pillangó. És van. Ez ott egy szemes láda? Még 500 gold, itt jövök. Sajnálom, Mr. Láda. Lumos. Gyere, Mr. Pillangó. Have a look around. I'll be with you in just a minute. Let's go! Level up voltunk. És 125 HP-t is kaptunk érte. Viszont 2 pillanatos itt vagyok, srácok.
Na, hello, sziasztok, visszatértem. Szia Stark! Köszi szépen az 5-ös közvetítési sorozatot. Mi a helyzet? Menjünk biszkitért. Let's go, risk it for the biscuit. Hova kell menni a sütéhez? Úristen, a szomszéd faluba kell menni. Kicsit később Stark, van kedved izelni? Elmenni megint lolozni? Nem tudom, meg itt vagy-e? Vagy már 10 éve írtad ezt az üzenetet, ezért már régen nem ülsz itt. Poachers! Garliff was right then. I'd better be careful. Helyre. Itt vagy. Mi ez a hely? Mi ez a hely? Észrevesznek, az család, csak szólok. Mi ez a protégó? Gyere ide! Na jó. Az malacca vált. Oké. Kezdjük előről az egészet. Mert teleportáltál utánam? Ne, ugye a Pali eltűnt az izé mögött. Hova lett? Eltűnt. Ja! Hogwartsra. Hát mire végzek Hogwartszal, addigra kitakarítod a lakást. Stonkiz. Addig meg hallgathatod, hogy mennyire rossz vagyok varázsló harcban. Mit Ó, megöltem az egyik Palit. De jó! Az meg idegrángása van a csajnak. Na jó, gyere ide! Yep, stonks. Mi? A fa túloldalán vagy! Aj, de unalmas ez a játék. To get my claws out. Ő az egyetlen embert töltöm meg, aki nem mit vesz észre. Ez már be! Remek farkas. Gyere ide! Au! Jaj, de könnyű stánlokkolni itt valakit. One less poacher in the wizarding world. Öreget, Scorsese, mi a helyzet? Úristen, elkaptak egy csomó. Miért kaptak el ennyi ifét? Tücsköt, vagy mi ez? Mini lámád. Alohomora. Csak egy level 1-es lock. Now then, which one of you is Biscuit? Ott van Biscuit. Biscuitet kell elkapni. A legkisebb az. Gyere ide, Biscuit! Oh no, you don't. Nem menekülsz! Biscuit, nem menekülhet! Rossz gombot nyomtam. Gyere ide, Biscuit. All right, Biscuit. Let's get you back to Garliff, shall we? Biscuit rescued. Van nekem egy olyanom, hogy
Ez? Igen. Reparo. Ennyi? Akkor jó. Revelio. Elmegyünk, összeszedjük azt a ládát. Majdnem beléptem a Discordra, á? Engem nem zavartál volna. Úgyis megmondtam volna, hogy éppen megy a stream, csak kell az avatar miatt az dumálós cucc. Itt a Discord, ugye? Mert éppen Discordhoz van kötve az avatar, mert a játék mellett nem megy az avatárom. Hello, meghoztam neked buszkitet. Garneth, I've rescued Biscuit. You have? Oh, is she hurt? Was she frightened? Are you all right? If it weren't for me, I suspect those poachers would have flayed her alive. Oh, perish the thought. Thank Merlin you were able to save her in time. I cannot wait to get her home. I so miss seeing her dance in the evenings. Such joy. I'm glad she's safe now. I'm sure she'll be happy to go home. Oh, that is a great weight off my mind. Oh, my sweet little biscuit. My wise, noble moon calf. And here is your reward, of course. Well deserved. As I said before, you have restored my faith in wizard kind. You've restored at least a modicum of my faith in wizard kind. Biscuit and I can't thank you enough. Útközben megkaptuk a leprikonos szizét is. Inni? Úristen, lassan töknek nézhetünk ki. El az. Harcolni kell hozzá. Van... Ez teljesen maxon van. Egy extra izé. Ezek sem nagyon izgalmasak. Room of Requirements-be. Mandragora. Potionok. Igazából nagyon nem kell már semmi. Igen, mindjárt belehallgatok én is, hogy mennyire vagyok izés. De jó a hangbeállítás, tehát hogy játék maxon van, ugye izén belül. Nem lehet, hogy valami el van állítva neked a BIOS-ben? Oké. Azért mondom, köszi Stark, azért mondom, mert a telefonról is tök normálisan lehet hallani. Miért van itt felkiáltója, hogyha nincs... Miért van itt egy felkiáltója, hogyha nincs semmi, amit ki tudok venni? Ó, itt van. Nem vagyok vak. Ez mi? Ó, készen van a breedingem. Még kell 9 állatot breedeltetni, és akkor őszeg kapok egy maszkot. Let's go. Oké. Szerintem valami izé lesz a baj. Valószínűleg valami a BIOS-ba el van állítva. Koordinálod. Akkor megsimogatod. Nem akarok izét. Ez jó lesz. Vagy tudunk át valami más kinézetbe? Nagyon valami újat akarok. Úgy érzem, hogy már nagyon sokat használtuk az izét. Valamit ehhez ez a sál nagyon tetszik.
Hogy ez mi? Ez sem néz ki jól. Ez sem rossz, de ez a legjobb, ez a lila tetszik. Ehhez kéne valami felsőt találni. Shining armor vannak, Knight. Mi ez a köpeny? I'm Batman! Ez az armor tetszik. Keresünk hozzá sálat. Ez a sál nem tetszik. Kell egy fokkal. Lehet, hogy nem használunk megint sálat, mert úristen, mondd, hogy azt az alsó részét tudom változtatni. Nem. A szokniát tudom változtatni kb. A karakternek. Ez mi? Meglepően jó. Milyen égesít ez a sár rajta. Mik ezek a köpenyek? Ha rárakok egy sálat, akkor... Wow. Na jó, öltözünk vissza, mert játszani kéne a játékkal inkább. Ja, ez jó lesz. What? Ja, ez jó lesz. Legrosszabb esetben Scorsese csak gyorsan letöltöd az izét, hogy hívják ott? A SteelSeries-t, és ott automatikusan felnyomja a hangerőt. Nekem is ez volt a fülhallgató, vagy a mikrofonommal, ugye. Amikor megvettem ezt a mikrofont, akkor, vagy ezt a fülhallgatót, akkor a mikrofonnak az ereje az teljesen más volt. Hát akkor húzzunk valami random spell-re. Mit használunk? Ezt actually használjuk néha. Szóval ugye a mikrofonnak rossz volt a hangereje, és a SteelSeries-zel 200%-ra dobta fel tulajdonképpen. Alapból. Megvan az összes remény, let's go. Azt hiszem, hogy már lassan végzünk a játékkal. Mert nagyon sok, úgyhogy nem nagyon gyűjtögettünk ugye cuccokat, úgy lassan a végére érünk a cuccoknak, amiket izéltünk. Na jó, ez sem teljesen igaz, mert voltak dolgok, amiket nagyon gyűjtögettünk, például a köpenyhez hogy is hívják. Ugye a köpenyemhez a cuccok. De lassan kész vagyok a collection-nel. Leprechaun outfit. Hogwarts map, nem. Világmappot akarok. Van még bárhol bármi sidequest, amit én meg akarok csinálni? Ott tényleg meg kell nézni az állatokat. Hogwarts. Bejövünk ide. És felmegyünk oda. Bemegyünk a mocsárba. A mocsárba csak izék lesznek. Ezeket hogy még 5 perc. Hát akkor még nem. Azon kívül... Beszélgetni kell. Az elveszett gyereket azóta se akarom. Úristen, az impériót meg lehet tanulni. Na, király. Az is lehet Scorsese, hogy csak rosszul terjed a hangszóródból a hang. Aztán mondjuk, hogy odaraksz egy könyvet, ugye, vagy valamit, odarakod egy fal mellé, akkor jobban fogod valószínűleg hallani, mert általában így szokott működni. Vagy csak egyszerűen elnyeri a rezgését, nem tudom, hogy most jelen pillanatban hol vagy, de hogyha mondjuk rárakod az ágyadra a laptopot, akkor
akkor az ágy nagyon sokat elnyel a hangrezgésből, amit kiadna maga a hangszóró. Meg ugye nem közvetlenül a füled mellett van a hangszóró. Menjünk, megtanuljuk az impériót. Bocs, csak közben vissza kellett írnom. Tudom, hogy kamionban ősz, de hogy nem úgy szokott lenni a kamion, hogy van a vezetőfülke, és ott egyből mögötted van egy ágy. Például. Vagy az is lehet, hogy magad mellé raktad le az izébe. A másik székre a laptopod. Ugye? De nem tudom, hogy most vezetsz például. Mondjuk valószínűleg, hogyha ilyen gyorsan tudsz írni, akkor nem biztos, hogy vezet. Mi volt? Ó, ez csak egy izé. Tudom, ennyi. Király. Szóval... És megint beszélgetni kell valakivel. Ja, itt az elveszett gyerek van. Nem akarok az elveszett gyerekkel foglalkozni. Legközelebb ne veszten el! De van is pont az ágyon. Azt mondom, hogy már potofi vagy. Szerintem is potofi vagy az izében. A félkezes rablásban. Szóval... Valamit akartam mondani. Na mindegy. Természetesen, hogy kék a cipőm. És hogyha ugrok, akkor nagyon csúnya. Hát... Remélem most már mindenki szenvedni fog. Ja, de ja igen, tehát hogy azt mondom, hogyha rajta van az ágyon a húzat, meg a tizé, nem jutnak eszembe szavak, a szivacs, az nagyon sokat elnyel ugye az izéból, a hanghullámokból, azért hallod valószínűleg izéként. Még, vagy pedig tényleg nem jó a hangbeállítás a laptopodon. És újra kell állítani. Amúgy... Here's a pleasant surprise. SteelSeries, ez tényleg nagyon sokat segít. And now what? Ezekkel mit kell csinálni? Összetenni kell őket, oké. Erre volt még egy. A zombik azok nagyon jönnek utánam. Itt a láda mellett van egy. Adjál lootot. Oké, el kell mennünk felfedezni az izéket. Hol van még egy? Legalább van. Vagy lehet kettő. Oké, megvan. Megvan a Merlin trial. Amúgy is Scorsese, én más egykezes dologban vagyok profi.
Looks rather dark in there. Kacsint, kacsint. Never stopped me before. Oh, nice to see you here. You're here. Hello? Good. So, Sebastian. Sebastian, that relic you mentioned. I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't, I promise. Good. Ominous would be livid if he knew what we were about to do. I'll be interested to compare what lies inside to what I've read about this catacomb. Na jó, let's go. Be a katagombákba. I'm sure that foul smell is the scent of success. Revelio. Try not to lose your nerve just yet. Oh. Oh, don't join Sebastian! Haha. Szétkapjuk őket Sebastiannal. Perhaps that was it. And the rest of the tomb will be insect-free. Spiders aren't insects. Don't start. Oj. Persze, hogy valamelyiknek meg kellett találni. Ezek a bogarak. Ugye Sebastian mondta, hogy undorítóak ezek a bogarak. Erre a karakterem rávágta, hogy hát a pókok nem is bogarak. This room is taller than it looks. We're here for a reason. I'd say opening them all is justified. Még vele, legyetek szabadok, pici pókok! Ja, tudom, hogy mit kell csinálni. Ezt és utána fel lehet rámászni normálisan. Actually, a pókok nem is rovarok. Finding a chest in an inconspicuous loft. Brilliant. Nem jelzzel, Sebastian. Légy szíves. Alapból is vagyok. What? Ennyit a pókokra. No, arra kell menni, szóval én elmegyek el ezt erre. Watch your step. I nearly slipped there. Mennyivel könnyebb pókokat ölni, mint a varázslókat. All this grass. It no longer feels like a tomb. I've read about catacombs that underwent expansion and ran into problems. Often cave-ins. And then were abandoned. Exactly. We'll be fine though.
A sack of sex. Revelio. Tudom, hogy nincs mögötte semmi, de azért kihúzzuk az időt. Igen, akkor megyünk erre tovább. Ez a sok pók amúgy. Now this is the sort of great room I want to be buried in. Surrounded by grandeur. Grandeur and then some. Even an altar with a pile of bones. Lovely. Bones outside the sarcophagus. Seems odd. Revelio. Valaki felpakolta a There's bónat. something here by the altar. Oké. What did you find? Meg kell tanulnunk az Imperius átkot, hogy tovább tudunk menni, ezt mondja itt a dolog. Revelio. Milyen pontosan egy kupac? Oké, azért szétesett. Ezt tudom rakni őket? Csak nem, csak nem. Revelio. Confringo. Revelio. We've made it this far, but clearly we have more to do. Hát, menjünk, csináljunk többet. Revelio. Akkor most I need to tolunk find a egy safe way across. ilyet. Lumos. Olyan... Au. Reparo. Végre. Confringo. Reparo. Nyomsz. Lumos. Valahol kéne lenni egy fákjának? Kérdőjel? Lumos. Egy tűz. Confringo. Nem gyulladt meg. Revelio. Talán, hogy hézet használunk. Ezt. Bombardment. Nem ezt. Melyik az? Ja, ezt. Incendio. Oké. Természetesen. Fulladj már meg, hát na végre. Még már egy csomó csont, ami... Revelio. Most van egy csomó csontom. Incendio. Reparo. Na.
Ó, meg kell tanulnom az izésjátkot ahhoz, hogy tudjam használni a csontokon. Konkrétan csontokat lehet irányítani azzal az átokkal? Arra kell majd tovább menni, az tény. De akkor mi van erre? Aludtam kívül. We're in a tomb. I assume eerie sounds come with the territory. Revelio. Here. Guardian Leviosa. Here. Tovább. Looks like part of a student's diary. It mentions plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. Of course. The student's summary referenced a space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. I have the report if you want to have a look. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades, I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperious Curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. Valószínűleg az lesz a I'd megoldás, be hogy meg kell interested tanulnunk to az know what else the impériót. student discovered. Have a look. Unfortunately, there's no name on it. But I surmise if it was important enough for Slytherin to stash in his spellbook, it's worthy of further study. No. Do you think the pages were left here on purpose? Slytherin mentioned a student who excelled in charms and always carried a satchel stuffed full of notes. They might have been left on purpose, or the student may have simply dropped them. Of course. I'll start to search for those barricades. Brilliant. The good is you more than it is learning about the access. I saw something else I could not ignore it in any car behind the gate. No, which had suffered decay. Valami random There's reliket more to talált this egy than even csaj. I imagined. Look, bones stacked oddly on either side of this archway. Leave no stone unturned. Or, in this case, no bone. Szó? Incendio! Hoppá. Kérem vissza ezt az átkomat. Leviosa! Revelio! Accio! Van valami kék itt. If this archway's been barricaded, we can find a way through. Revelio! Így kell izéljak, találjak át. Reparo! Leviosa! Gondolom nem csak annyi, hogy ide rakom a... Csak annyi, hogy rá kell rakni a csontvázat a csontra. Gondolom több csont kell még. Akkor gondolom onnan kell majd hozni. Hol kell itt átmenni? Várj, itt van.
Ennyi? Nem, a másikat is fel kell rakni. Miért ne kéne egy undorító mennyiségű csontot felpakolni, hogy át tud menni egy izen? Rickety Bone Bridge complete. Revelio. Rickety Bone. Rickety. Tudod, falat töröm ki? Nem, ezzel csak kinyitom az ajtót, ja. Revelio. Revelio. Rigidi. Itt volt csont, amit találta? Ó, itt volt csont. Gyere velem, Mr. Csonti. You've done it. Nagyon disturbing, hogy ezt a dolog csontvászkapot kell építeni. Úristen, Sebastian. Before we trudge on further, I've just realized something. The student's diary mentions the Imperious Curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperio, I can teach you. Azt beszéltük, megtanuljuk az összes kört, szóval megtanuljuk az összes Unforgivable curse. Your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Focus your wand movement. It's not an easy spell to master. Space, bar click, F, jobb click, space. Space, bar click, F, jobb click, space. Elsőre. Here we go. Something troubling ahead. Be on your guard. Rábagolt egy jelzés a képernyőmre. Egy pók miatt. Revelio. Confringo. Accio. Arra kell tovább menni. Revelio. Confringo. Először tovább megyünk erre, a nagy pók felé. Meghatni nem fog, nem ott meg ellen. Mennyi pók van még? Ebből a földet találtam el előtte. Never knew spiders could make such a mess. Bit dramatic, isn't it? Confringo. Azért elultamat.
Ó, igen, 2 healing potion. Revelio. Confringo. Revelio. This catacomb has suffered decay, just as the student's summary described. I doubt anyone's been here in quite some time. Mennyi üzem van? Identifikálásra váró item. Another barricade. The last one, this should be a cinch. How gracious of you. I try. Here. Ó, oké, látom. Ahhoz kell egy olyan... Meg kell egy olyan. That worked. Keep going. Ja, rosszat húztam ki. Valamelyik mögött van loot? Persze, hogy van. A pöttyös karika ez. Meg az. Rejti a lootomat. Tele van az inventorim. Hát megint. Megnézzük, van egy zöld cuccom. Van. Ezeket destroyoljuk mind. Erre úgy sincsen szükségünk. Úristen, mennyi zöld cucc. Let's go. Megcsináltam vagy 5 helyet. You are head and shoulders above these bones. Nicely done. Revelio. Kezd idegesítő lenni a I see why bónipainak. Slytherin's student was so entranced with this place. Megint pókok. Actually, kellene ez jobb, így. Az nagyon sok nagy fog. Ja, nem csak kettő. Au! Hallo! Aj, de jó, hogy mindig van valami pók, ami fellög! Jó, meguntalak. Összenyomtam és izé. Van még valaki? Van egy csomó pókhullánk most itt. Dead end. Lovely. All that for nothing. Hold on. Don't give up yet. Revelio. Király, visszakaptam 2 patit, amit elhasználtam.
Valamilyen... Úristen, itt van a Sebastian, relic the előttem. relic! Look! Could it be? Itt valami volt. Revelio. Ah, no. The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no Meg kell idea. ölni embereket. But we're here for the relic. The note advises to leave the relic alone. I assure you, we were meant to find this. For Anne's sake. I'm taking it. Let's get to Feldcroft. I must keep this relic secret. Especially from my uncle. Ah. Öki. Is that ominous? Ominous. The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine. But Ominous knows. I won't step back from a fight. Can't believe this. How much did you hear? Everything. I was glad to hear you tell Sebastian to leave the relic. We need to stand together. Convince Sebastian this is wrong. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. You're right. This seems far riskier than Sebastian realizes. Good. We're agreed. We don't allow him to leave here with the relic. I do think we should talk to him, but I fear we won't stop him from taking the relic. What are you suggesting? I'm suggesting we negotiate. We allow Sebastian to leave with the relic under one condition. After this, no more. I feel that's what we agreed to in the scriptorium. I'm being taken for a fool. You're not, Ominous. This may be the only way to keep your friendship intact. Let's trust him to know what's best. Fine. If I trust him on this, I'm trusting you too. Arra beszélnek, hogy meg kell beszélnünk, meg kell bíznunk Sebastianba, hogy nem lesz többcsétos gyökérséget. Leave with the relic. I'll not say a word more. I hope I don't regret this. Sebastian, we're ready. What is it? I haven't changed my mind. Ominous has. Let's go. What? Ominous? I'll explain on the way, come on. Revelio. Ó, itt hagytam egy ízőt, tákecset, erre kell kimenni. Well, what happened back there? Ominous and I found a compromise. Ominous simply needs a moment with you and he'll change his mind. Is that it? I told him we ought to give you this chance, that the relic is too important to ignore. There has to be more to it than that. Tell me. We agreed on what was needed, Sebastian. You have my word. Tudom, hogy fogat. Gondolom nem fog itt várni senki az ajtóba, hogy elvigye a reliket. Feltételezem. As we were leaving, Ominous wouldn't even acknowledge me. That's not like him. He was troubled, Sebastian. Even though we agreed to it all, it's been a lot to take in. I thought he understood. He knew we couldn't give up. All of this is too important. For Anne. Ja, nem repülhetek, I see. When we get to Feldcroft, I'd rather Anne not know what had to be done to get this relic. She thinks like Ominous. It'd only upset her. Oh no, this isn't good. What is it? Smoke.
over there. Minden ég! Mi az, hogy Mati did? Feldcroft's in trouble. They're under attack. Let's hurry. Oh. That was meant to be. I won't rest. You can't stop. Keep out of the way. Keep out of the way. Potato! Are we? Okay. They're closing in. Most jut eszembe, hogy tanultuk egy új harci varázslatot. Ezt. Á, az nem ér, hogy izékkel pont a hílem előtt ütött. Meglettél villámcsappal. Au. Oh, hogy fenn volt a dombad. Oh no! Oh! Boy! What have you done? Saved my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. From all of us. What did my uncle expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. That goblin was going to kill her. You did what you had to do. If I have to keep proving that to my uncle, I will. He cannot banish me from my own home. From my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. See you there. Adjál lootot. Sok potion-t kaptam. Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did cannot be undone. That you are defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You are as guilty as he is. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. If I hear that either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. Why, Sebastian? Azt hittem, az egy sátor. Ez jó. Innentől kezdve pedig már csak üzék vannak.
Meg a... Ó, megnézzük az állatnevelést meg. Szóval szerintem mára ennyi volt. Készen van-e már a... Nem tudom mi az. A halálmadár bébink. Hello? Revelio. Ott a halálmadár baby! Vetettünk mindent. Nem elrakni akartam! Ups! There. I'm not going to hurt you. Visszarakjuk. I should let Deke know about the newborn festival. Ja, mondjuk Dicknek is. Hoppá. Csak előtte... Csináljátok már még egy gyereket, létszik. Na, megvan a gyerek. Hello, Deke. You'll be pleased to know that a little Thestral was born. How wonderful to have more Thestrals in our world. Such misunderstood beasts. I'm sorry that we both can see Thestrals, Deke. Deke is privileged to see such majestic beasts, but sometimes wishes Deke couldn't. Deke is to blame. What do you mean, to blame? Years ago, Deke's master ordered Deke to help him capture a phoenix, the rarest of all beasts, that master had spotted high on a cliff. The phoenix was the most beautiful beast Deke had ever seen. Deke begged master to leave her be. When Deke hesitated to climb up the cliff as ordered, Deke had to punish himself. As Deke punished himself, master grew angrier and angrier, and in his frustration cast at the regal bird. Deke suspects the phoenix was protecting eggs when it swooped down in fear and fury. Before Deke could reach him, master fell from the cliff. Deke stayed on that cliffside for days, punishing himself, before Tobbs found him. Oh, szegény Deke. What a horrible tale, Deke. Még gonosz volt az mestere Deke valószínűleg. has only told Professor Weasley that story, and now yourself. Deke often wonders what became of that phoenix. Deke feels fortunate to be at Hogwarts now, helping you rescue beasts. Perhaps Deke can make amends for what came before. Oh. Na, király. Még egy pókkal találtunk még dolgokat, amiket lehet építeni. Quest itemek, bla bla bla. Ja, nálam van a sárkánytojás. Jaj, ó, tényleg, hogyha itt vagyunk, akkor identifálni kéne a dolgokat. Mindig ez most tele van az inventory identified. Jobb. Ez jobb. Ez a legjobb. Ó, nem volt sállam. Halló? Ó, a legjobb izé van rajtam, az igen. Crimson Mystic. Nem, ez hogy néz ki? Ó, amúgy nem néz ki rosszul. Cassius maradhat. Úgy van valami jó kinéző maszkom. Szóval meg annyira nem szörnyű. Annál inkább. Jaj, a kacsacsőrű maszk. Ó, nem néz ki rosszul ez a maszk sem. Vagy semmelyik maszk nem tetszik.
Sapkákkal is olyan hasonló módon vagyok. Na jó van. Köszi szépen, hogy néztek, srácok. 27 óránál járunk a játékba. Meglepően jó. Majd beszélni kell Sebastiannal következő részben. Viszont én most távozok, és majd este jönnek a srácok Baldur's Gate-tel. További jó reggelt mindenkinek, és sziasztok!